Vajon lehetséges, hogy a víz, amelyet nap mint nap iszol, nem csupán élettelen anyag, hanem egyfajta folyékony számítógép? Mivel a tested több mint 70%-át, az agyadnak pedig közel 90%-át víz alkotja, ez a tudás a kulcs a fizikai és szellemi valóságod átírásához. Tarts velünk, és tanuld meg azt a technikát, amellyel minden pohár vizet a teremtés eszközévé tehetsz. A történet középpontjában dr. Masaru Emoto japán kutató áll, akinek a szakterülete eredetileg a nemzetközi kapcsolatok volt, de idővel egyre inkább az alternatív gyógyászat felé fordult. Az 1980-as évek végén került a kezébe egy úgynevezett mágneses rezonancia elemző készülék, amelynek segítségével rájött arra az alapigasságra, amelyet Nikola Tesla is vallott. Ha meg akarod érteni az univerzum titkait, gondolkodj energiában, frekvenciában és rezgésben. Emoto feltette a kérdést: ha minden rezgés, akkor a víznek, amely az élet alapja, képesnek kell lennie ezen rezgések tárolására. Kidolgozott egy módszert, vízmintákat tett ki különböző hatásoknak, lefagyasztotta őket -5 fokra, majd egy speciális hűtött szobában mikroszkóp alatt lefotózta a keletkező kristályokat. Amikor Emoto desztillált vizet tett ki különböző zenék hatásának, a víz szinte táncolni kezdett a fagyás pillanatában. Amikor Beethoven 5. szimfóniáját vagy Mozartot játszottak neki, a víz gyönyörű, bonyolult, hatszögletű kristályokká rendeződött, amelyek úgy ragyogtak, mint a gyémánt. Ezzel szemben, amikor heavy metalt vagy agresszív, diszharmonikus zenét hallott, a szerkezet szétesett, zavaros, barna foltok jelentek meg, kristályosodás nélkül. De a szavak hatása még döbbenetesebb volt. 2 üvegre címkéket ragasztottak. Az egyikre azt írták: köszönöm. A másikra: te bolond. A köszönöm feliratú vízkristálya tökéletes harmóniát mutatott. A te bolond feliratú vízképe azonban kísértetiesen hasonlított arra a mintázatra, amelyet a heavy metal zene okozott. Káosz és rombolás jellemezte. Sőt, Emoto felfedezett egy finom pszichológiai különbséget is. Megvizsgálta a csináld, parancs, és a csináljuk együtt, kérés, invitálás kifejezéseket. A parancsoló szó hatására a kristályok nem alakultak ki. A bátorító szavak hatására viszont virágszerű, nyitott formák jöttek létre. Gondolj bele, hányszor parancsolsz magadnak vagy másoknak naponta, ahelyett, hogy az áramlással tartanál. A víz nem csak a szavakra, hanem a környezetre és a szándékra is reagál. Emoto mintákat vett a világ különböző tájairól. Az antarktiszi jég vagy a Lourdes forrás vize szakrális, tökéletes geometriát mutatott. Ezzel szemben a tokiói csapvíz, amelyet klórral kezeltek és csöveken préseltek át, a mikroszkóp alatt halottnak tűnt, alaktalan massza volt. De talán a leglenyűgözőbb kísérlet a Fujiwara gátnál történt. A víz itt zavaros és szennyezett volt, a kristályok formátlanok. Emoto megkért egy buddhista szerzetest, hogy imádkozzon a vízért egy órán át. Az ima után vett mintákból származó kristályok megváltoztak, ragyogóak és tiszták lettek. Amikor megkérdezték a szerzetest, mire gondolt, azt felelte: a szerencse 7 istenének szellemét hívtam. A kristályok pedig, csodák csodájára, sosem látott, hétszögletű formát vettek fel. A figyelem energia. A kvantumfizika már bizonyította a megfigyelő hatását. A megfigyelő tudata befolyásolja a részecskék viselkedését. A HeartMath intézet kutatásai szerint az emberi szív elektromágneses mezeje méterekre kisugárzik. Azt találták, hogy a hála és a szeretet koherens hullámokat hoz létre, amelyek képesek rendezni a káoszt, legyen szó a szívritmusról vagy a víz molekuláiról. Warren J. Hammerman biológus szerint az emberi test frekvenciája 570 milliárd hertz. Minden gondolatod egy ilyen frekvenciaadás. A víz pedig a tökéletes vevőkészülék, amely veszi ezt az adást és fizikai formába önti. Most pedig jöjjön a gyakorlati rész. Állj meg egy pillanatra. Fogd a poharat 2 kézzel. Érezd, hogy a tenyered csakráin keresztül energia áramlik. Ha csapvizet iszol, vagy stresszes környezetben volt a víz, először mondd neki gondolatban: tisztulj meg. Képzeld el, ahogy gyönyörű aranyfény járja át. Nézz a vízbe, és mondd ki határozott szándékkal: köszönöm Istenem, univerzum, hogy megáldottál engem. Majd fejezd be a céllal: tökéletes egészséggel. Képzeld el, ahogy a víz gyógyító fénnyé válik. Végtelen bőséggel. Érezd a hála aranyszínét. Idd meg a vizet lassan, tudatosan.
Érezd, ahogy ez az információ szétárad minden sejtedben, és átírja a struktúrádat. Extra tipp. Írd fel a pozitív áldást egy papírra, és ragaszd rá a vizes kancsódra vagy a poharadra. Ha képes vagy egy pohár vizet megváltoztatni a gondolataiddal, képes vagy megváltoztatni az egészségedet, a pénzügyeidet és az egész életedet. A kulcs a kezedben, vagyis a poharadban van. Írd meg kommentben, a szavaimmal gyógyítok és teremtek, hogy ezzel is rögzítsd a szándékodat. Találkozunk a következő videóban.